Eddig Lacinak, nekem szép, szép. ugyanazt a vált ütötte le, amit én. De ez is jó lett volna. Egyébként lehet, hogy jobban nagyobb. Mindegy, én most végigjátszom majd az összes súlyjal. Kíváncsi vagyok, ki kell tesztelni az egészet. Hát, hogy először a nagy kéne. Ez a technikája. Na, szép. Jó van. Most veszek itt a születgombot. Ja, mert most veszed folyamatosan? Elképesztő. Már kezdtem? Végre hiszem, se eldobtam, hogy jó. Az nem semmi, ez föl is lett véve. Na gyerünk, Benő! Bele kell jönni, de jó lesz. Hoppa! Mert tényleg Sima. Azt például meg lehet hozni. Fájdalmas ezek. Ez jó, ez jó. Na. Ez hajt. Nem megfogadtam, de a nagy súlyjal kell.